Here's some knowledge before they take your blood. Sziasztok, ez itt a Freak Factory Channel, és hamarosan itt van a véradás a Hammer Time Caféban, és arra gondoltunk, hogy azok számára, akik még nem voltak vért adni, leközlünk egy-két információt, hogy tudjátok, mire lehet számítani, mit kell vinni, mivel kell készülni, úgyhogy nem szabad megijedni, szépen el kell jönni és lecsopoltatni magadat. Ki lehet véradó? Minden 18 és 65 év közötti ember, aki egészségesnek érzi magát. Adhatsz-e vért, hogyha kevesebb vagy 50 kg-nál? Nem. A minimális testsúly 50 kg. Milyen papírokkal kell készülni véradásra? Az adatfelvételhez szükséged lesz a személyigazolványodra, lakcímkártyádra és a tajszámodra. Évente hányszor lehet vért adni? Férfiak 5-ször, nők maximum 4-szer adhatnak vért. Mennyi időnek kell eltennie két véradás között? Minimum 56 napnak. Enni-inni lehet-e véradás előtt? A véradás nem vérvétel. Nagyon fontos, hogy a véradó egyen és igyon mielőtt elmegy, valamint utána is pótolja az elvesztett folyadékot. Ez lehetőleg ne legyen zsíros és nehéz. Szabad-e vepiálni véradás előtt? Hát előtte egy nappal ne így el. Véradás előtt milyen orvosi vizsgálatok történnek? A véradás elején kitöltött kérdőív alapján az orvos kérdéseket tesz fel, majd ezután vérnyomásmérés, szív- és tüdő meghallgatása és a nyirokcsomag kitapintása következik. A véradás alkalmával mennyi vért vesznek le? Alkalmanként 450 ml és még 3 kémcsőnyi vért vesznek le az utólagos ellenőrző vizsgálatokhoz. Mennyi ideig tart egy véradás? Kb. fél óra. Kell-e pihenni véradás után? Igen, célszerű, 5-10 percet legalább, vagy amennyi szükséges. A folyadékveszteséget kell-e pótolni? Igen, célszerű legalább fél liter folyadékot még a véradás helyszínén meginni. Térítésmentes-e a véradás Magyarországon? 1959 óta önkéntes és térítésmentes a véradás. Tetoválással, piercinggel rendelkezők is adhatnak-e vért? Igen, ha a tetoválás vagy a piercinget 6 hónapnál régebbi. Terhesség, szoptatás alatt szabad-e vért adni? A terhesség és a szoptatás időtartalmának megegyező idő elteltével lehet majd vért adni. Aki antibiotikumos kezelés alatt áll, az adhat-e vért? A kezelés befejezése után 1 hónappal már lehet vért adni. Menstruáció alatt szabad-e vért adni? Ilyenkor nem lehet vért adni. De a külföldiek adhatnak-e vért? Igen, amennyiben rendelkeznek az EU-ban elfogadott egészségbiztosítással, valamint ők hozzanak magukkal fényképes igazolványt is. Ha cukorbeteg vagy, adhatsz-e vért? Cukorbetegek nem adhatnak vért. Egyedül vagy társaságban érdemes? Fogd meg egy kísérőt és menjetek együtt. Hány életet menthetsz meg egyetlen véradással? Egyetlen véradással akár 3 élet is megmenthető. Reméljük, hogy ezekkel az információkkal sikerült meghozni a kedveteket és bátorságotokat ahhoz, hogy ti is eljöjjetek, és segítsetek a véradásban. Amennyiben lemaradtál volna arról, hogy mihez is kellettek ezek az információk, mint a leírásban megtalálhatjátok a linket a Hammer Time Café hivatalos Facebook oldalához, ahol megtekinthetitek az eseményt részleteiben is. Itt megtekintheted a bemutató videónkat, emitt láthatod a kiparádét, ne felejtsetek el hozzánk feliratkozni, ott találkozunk.